would you take your Bibles, por favore, and turn to John chapter 18. Akkor a János 18-hoz lapozzunk a Bibliánkban. And John has slowed down the story. János itt lelassított a történetben. Since John 13. A János 13-tól kezdve látjuk ezt. From John 13, we're talking, everything is now like, it's, several chapters for just one night. A János 13-tól kezdődően látjuk ezt, hogy egy bizonyos estének az eseményeit több fejezeten keresztül taglalja. It's not just any night, it's the night that Jesus is arrested. Persze ez nem csak egy éjszaka a sok közül, ez az az éjszaka, amikor Jézust elfogják. Very, very significant events. Ugye igen, jelentőségteljes esemény. John slows everything down and really gives us understanding into what was happening. És János itt lelassítja számunkra az eseményeket, és segít jobban megértenünk a történéseket. Now that you're in John chapter 18, I'm going to read to you from Acts chapter 2. És most, hogy odalapoztatok a János 18-hoz, akkor az Abcsel 2-ből szeretnék felolvasni egy részt. I want to read to you from the very first sermon preached after Jesus rose from the dead. Mégpedig egy You can look at részt the screens. abból a prédikációból, ami elsőként hangzott el azután, hogy Jézus feltámadt a halálból, a kivetítőn is láthatjátok. Peter said this in Acts 2:23. Péter a következőt mondja az Abcsel 2:23-ban. Jesus, being delivered by the determined purpose and foreknowledge of God, you have taken by lawless hands, crucified and put to death. Azt, aki Isten elvégzett tanácsa és terve szerint nektek adatott, gonosz kezek segítségével keresztfára szegezve megöltétek. Peter, in this very first sermon preached, draws attention to the fact that everything that happened to Jesus happened by the purposes and the foreknowledge of God. Péter ebben a legelső prédikációban rávilágít arra, hogy mindaz, ami Jézussal történt a kereszt halálakor és azt megelőzően, az azért történt, mert Istennek ezzel konkrét célja volt, és ezt Isten előre tudta. In John chapter 18, we're going to get into the arrest, the beatings and the crucifixion of Jesus. János 18-ban olvasunk majd arról, ahogy letartóztatják Jézust, ahogy megverik, és ahogy keresztre feszítik. It is heartbreaking. Ez szívbe markoló. It is, it's very violent. Nagyon erőszakos eseményekről olvasunk majd. And it's very easy to believe that the events of John 18 onwards were kind of like the tragic ending to a very good life. És hát könnyű azt gondolnunk, hogy a János 18 eseményei azok igazából csak azt jelentik, hogy milyen tragikus véget ért egy egyébként nagyon szép élet. Oh, Jesus was doing so good. De hát Jézus eddig annyira jól csinálta. What a shame that they got him. Milyen kár, hogy elkapták. And that's not the story at all. Pedig egyáltalán nem erről szól a történet. You'll never hear God say, oppa. Istentől ezt sosem fogod hallani, hogy hoppá. Right? He never makes a mistake. He always knows what's happening. Ő sosem vét hibát, ő mindig tudja, hogy mi történik. And John is really wanting us to see this all the way to the end of the message. És János szeretné, hogyha mindvégig látnánk ezt az evangéliumban mindvégig. That Jesus knew what was happening. Hogy Jézus tudta, mi történik. Okay? Because as we read these things, it can feel like it's out of control. Mert hogy ezekről az eseményekről olvasunk, óhatatlanul kezdjük úgy érezni, hogy elveszítette Jézus az uralmat a történések felett. And this will be the focus, really the theme of our message today. God knows. És a ma délelőtti üzenetünknek is ez lesz a fő csapás iránya, hogy Jézus mindent tud. And he knew it beforehand. És hogy ő már előre tudta, hogy mi lesz. It's a part of his plan. Ez része az ő tervének. So let's begin in John 18 verse 1. Úgyhogy kezdjük is a János 18-tól az első verssel. When Jesus had spoken these words, he went out with his disciples over the brook Kidron, where there was a garden which he and his disciples entered. Miután ezeket elmondta Jézus, tanítványaival együtt kiment a Kedron patakján túlra, ahol egy kert volt. Ide ment be a tanítványaival együtt. Jesus has a specific place that he is going to and a specific path that he will take to get there. Tehát látnunk kell, hogy van egy konkrét hely, ahová Jézus tart, és egy bizonyos útvonal, amit ő választ ehhez magának. He's going to Gethsemane. A Getsemáné kertbe tart. And he will go over the brook Kidron. És ehhez a Kedron patakon fog átkelni. Now today there is no brook, it's the valley of Kidron. Ma már Jeruzsálemben a Kedron patakot nem láthatjuk, már csak a Kedron patak völgyét. It's a very, very small kind of area. Egy viszonylag kicsiny területről beszélünk.
The geography of this area, everything is very compacted. Egyébként is erre a területre az jellemző, hogy minden egy helyen van. If you are in the Kidron Valley. Tehát ha ott vagy a Kidron völgyében. Let's imagine we're all in the Kidron Valley. It'd be pretty crowded. Jó, most akkor ezt képzeljük el, hogy mindannyian ott lennénk ebben a völgyben. Hát akkor azt éreznénk, hogy elég sokan lettünk hirtelen, és nincs levegőnk, mert elég pici ez a völgy. And if we were all looking in the direction that you're all looking. És hogyha most abba az irányba tekintenénk, amerre ti tekintetek mindannyian. About 75 meters up would be the temple. Akkor körülbelül 75 méterre felfelé ott lenne a templomhegyen a It's templom. right there. I mean, it's the next thing. Tényleg ott van az embernek az orra előtt, hogyha a völgyben áll. If you were to turn around, Aztán ha megfordulnál, you would be maybe 50 to 100 meters from the Garden of Gethsemane. akkor meg mondjuk olyan 50-100 méterre találnád magad a Getsemáné kerttől. It's all right in this one area. Tehát ezek a dolgok mind ott vannak egy helyen. The Garden of Gethsemane is at the beginning, kind of the base of what is called the Mount of Olives. És a Getsemáné kert tulajdonképpen az olajfák hegyének a lábánál található. Jesus and his disciples spent a lot of time there. Jézus az ő tanítványaival sok időt töltött ott. He is coming from the upper room, A felső szobából érkezik épp, which is on the north side, ami az északi részén található a and városnak. now he's crossing over the brook Kidron. És most át kell a Kedron patakon. And the Kidron, this brook was called the Kidron because of what it means. It means gloomy or murky, kind of muddy water. És a pataknak nem véletlenül volt Kedron a neve, mert ez azt jelenti, hogy olyan sötét, komor, iszapos vízű patak. And the reason it got that name was because it was utilized by the temple area. It was the spill-off for all of the blood from the sacrifices. És azért nevezték annak, mert ezzel a patakkal, ennek a pataknak a vizével vezették el a templomban feláldozott bárányoknak a vérét. Now they did a census of how many lambs were sacrificed 30 years after Jesus was there. Egyszer felmérték, hogy mennyi áldozati bárányt mutattak be a 60, templomban. Időszámításunk szerint 60-ig, tehát a Jézus halálát követő 30 évben. And they counted 256,000 lambs sacrificed És that year. 256 000 bárányra jutottak, ennyit áldoztak fel. That's a lot of lamb. Azért ez rengeteg. That's a lot of blood. És ez nagyon komoly vérmennyiség. You understand why they called it the Kidron, the gloomy, the murky waters. Ebből most már érthetjük, hogy miért Kedronnak nevezték el ezt a patakot, mert annyira zavaros, annyira sötét volt a vize. And every one of those lambs pointed to Jesus, who is the ultimate sacrifice. És minden egyes áldozati bárány Jézusra mutatott, a végső áldozatra. That's what John the Baptist said back in John 1. Keresztelő János is ezt mondta a János 1-ben. Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. And now here's Jesus stepping over the brook Kidron, about to go into the Garden of Gethsemane. És most itt látjuk Jézust, ahogy át kell a Kedron patakon, miközben a Getsemáné kertbe tart. The Garden of Gethsemane is a beautiful little A place. Getsemáné kert egy gyönyörű hely, nem nagy, I imagine it nagyon was szép. a lot prettier in Jesus' day. És én úgy képzelem, hogy Jézus idejében még sokkal szebb volt. Today it's a little touristy, Ma már ez inkább egy turista látványosság, but still beautiful. de attól még szép. And Gethsemane that just means oil press. That's if you were pressing oil, you had a Gethsemane. És a Getsemáné, ez a kifejezés, ez azt jelenti, hogy olajsajtó. Tehát, hogyha bárhol olajat sajtoltál az olajbogyóból, akkor volt egy ilyen Getsemánéd. And so this area has tons of olive trees. Mert ugye ezen a területen nagyon sok az olajfa, And it was utilized as a place for pressing oil. és ezt a bizonyos helyet is arra használták, hogy olajat sajtoljanak. This was a place that Jesus and his disciples went often. És hát ez az a hely, ahová sokszor ellátogatott Jézus a tanítványaival. They go into this garden, Tehát belépnek a kertbe. and I was thinking about this, and I want us to see the picture here. És ahogy ezen gondolkodtam, a mai tanításra készülve, szeretném, hogyha mindannyian magunk elé képzelnénk a helyzetet. The Garden of Gethsemane becomes a significant garden where Jesus dealt with the redemption of mankind. Mert hogy a Getsemáné kert egy fontos helyszínné válik, és Jézus itt
egyszer s mindenkorra döntött az emberiség megváltásáról. And I believe that God very specifically chose a garden. És én hiszem, hogy Isten céllal választott egy kertet erre a Let me remind you célra. that life for mankind began in a garden. Mert ugye hadd emlékeztesselek benneteket, hogy az emberek is, az első ember is egy kertben élt The eleinte. Bible tells us that God made man with glory and honor. Hiszen a Bibliában azt olvassuk, hogy megteremtette az embert Isten, és tisztességgel, dicsőséggel ruházta föl, He placed him in a garden és egy kertbe helyezte el, where he was given total freedom, ahol az első ember teljes szabadságot élvezett, given responsibilities. bizonyos feladatokat kapott. In other words, man was given a purpose but given full freedom, Más szóval az embernek Isten adott célt és teljes szabadságot, and man was told not to eat from one tree. és meghagyta az embernek, hogy egy bizonyos fa gyümölcséből ne egyen. And of course we know the story, it's history. Persze ismerjük a történetet, ez már történelmünk része, Man betrayed God, hogy az ember elárulta Istent. rejected the word of the Lord, ate from the tree, Elutasította azt, amit Isten mondott, és evett annak a fának a gyümölcséből. man betrayed God in a garden. Az ember elárulta Istent egy kertben. And where it all began, it's going to finish. És ahol minden elkezdődött, ott fog végződni is. It started in a garden and it's going to end in a garden. Egy kertben indult a dolog, és egy kertben végződik. Now, don't raise your hand with the question I'm about to ask you. Most mindjárt felteszek egy kérdést, nem kell készfenntartással Have you ever reagálni. been betrayed by someone? Yes, I have. Volt már ilyen az életedben, hogy valaki elárult? That person Persze, right persze, there. No, don't persze. do that. Ott van, meg is mutatom, hogy ő Please don't árult do el, that. de most Okay. ezt légy színe. How do you respond when you're betrayed? De ilyenkor hogy reagálunk, amikor elárulnak? Or how would you respond? Hogy reagálnál, ha elárulnának? John chapter 18 is the answer to how God responds to man's betrayal. A János 18 a válasz arra, hogy Isten hogyan reagál az ember árulására. Let me draw a couple contrasts for you. És itt most néhány dolgot hadd állítsak egymással ellentétbe. In the Garden of Eden, man sinned. Az Éden kertjében az ember vétkezett, In the Garden of Gethsemane, God overcame sin. a Getsemáné kertben pedig Isten legyőzte a bűnt. In the Garden of Eden, the first Adam fell. Az Éden kertjében az első Ádám elbukott, az In első ember, in the Garden of Gethsemane, és a Getsemáné the kertben last Adam conquered. az utolsó Ádám győzedelmeskedett. In the Garden of Eden, the first Adam hid himself. Az Éden kertjében Ádám, az első ember elrejtőzött Isten elől, In the Garden of Gethsemane, the last Adam offered himself. a Getsemáné kertben pedig az utolsó Ádám feláldozta magát, Two felajánlotta. gardens. Két kert, One began it all and one will end it. az egyik helyszínen kezdődött minden, és a másik helyszínen zárul. Jesus came to the Garden of Gethsemane to settle our redemption for all of eternity. Jézus azért ment a Getsemáné kertbe, hogy egyszer s mindenkorra lerendezze a mi üdvösségünk kérdését. Do you ever see the movie The Passion? Láttátok a Passiót annak idején, azt a filmet? A lot of people, I saw it, I liked it Én is once. megnéztem, tetszett, hát legalábbis egyszer örültem, hogy megnéztem, de A lot of people thought I would want to own it. egyébként sok ember utána azt gondolt, Like hogy 10 times én over. biztos szívesen újra megnézném mondjuk 10-szer, és hogy milyen jó lenne, ha meg lenne DVD-n. I just want to say, I don't want to. De nem szeretném, was- ha meg lenne DVD-n, csak mondom. It was violent. It was rough to Annyi watch. that, erőszak volt benne, But there was nehéz volt one- végignézni. One scene that I loved. De volt egy bizonyos jelenet, ami nagyon tetszett. It was the first scene. Az első, It was in the Garden of Gethsemane. amikor a Getsemáné kertben vagyunk, And, they took some artistic license, but szerintem jó és hát a volt. művészi szabadságukkal azért éltek, ahogyan ezt Do az you remember when egészet Jesus megjelenítették előttünk, de szerintem jó volt. Remember Jesus is praying? Emlékeztek, hogy ott van Jézus, imádkozik? He's praying in the Garden of Gethsemane. Imádkozik a Getsemáné kertben. And, between verses 1 and verse 2 of John 18, a whole bunch of other stuff happened. És ugye fontos tudnunk, hogy János 1 és János 18:1 és 2 között ott időben egy csomó egyéb eseményre is sor kerül még. Remember Jesus is praying, and then that snake is like, Emlékeztek a inside Passióban, hogy Jézus imádkozik a kertben, és akkor egyszer csak oda kúszik hozzá egy kígyó, And at the end of his prayer, és az imádsága végén they show the snake, ugye mutatják, ahogy jön a kígyó, and then
Jesus' foot just crushed the head of the És serpent. aztán következő képkocka az, hogy Jézus a lábával rálép a kígyó I fejére. love that. There's two reasons I love that. I think that that's what you should do to snakes. Nekem ez nagyon tetszik. Két okból. Egyrészt azért, mert szerintem minden kígyóval ezt kéne tenni. Be honest. It's not a spiritual Őszintén reason, szóval, but it's igen, ez honest. nem egy lelki ok, de csak őszinte akartam What do you do lenni. with a snake that does that? You crush it, okay? Tehát And mit teszel egy ilyen kígyóval, aki oda sündörög hozzád? Ezt, hogy rálépsz a fejére. but I love the picture. De nagyon tetszik egyébként a kép, amit ezzel közvetítenek. In Genesis 3, God said to the serpent that my Messiah will crush your head. Mert hogy az 1 Mózes 3-ban ezt mondja Jézus, Yeah, God says to azt mondja about Isten, the Messiah. bocsánat, a messiásról a kígyónak, hogy a messiás fogja a te fejedre taposni. So make no mistake, what happens in the Garden of Gethsemane has had eternal implications. Tehát legyünk tisztában azzal, hogy az, ami a Getsemáné kertben történt, az az egész örökké valóságra kihatott. As I said, between verse 1 and verse 2, a lot happens. Ahogy előbb említettem, a János 18:1 és 2 között időben egy csomó minden történik még. John doesn't tell us everything because it had already been said. János mindent nem jegyez le számunkra, mert bizonyos dolgokat már más evangéliumokban lejegyeztek. Let me read just a couple verses from the other Gospels. De egy-két igét hadd olvassak fel a többi evangéliumból. Matthew chapter 26, verses 37 and 38. Máté 26, 37-38. And he took it with him Peter and the two sons of Zebedee, and he began to be sorrowful and deeply distressed, and he said, My soul is exceedingly sorrowful to death. Stay and watch with me. És maga mellé vette Pétert és Zebedeus 2 fiát, és elkezdett szomorkodni és gyötrődni. Majd azt mondta nekik, felette igen szomorú az én lelkem, mint halálig, maradjatok itt és virrasszatok velem. Luke 22, verse 44. Lukács 22:44. Being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drops of blood falling to the ground. Halálos gyötrődésében még buzgóban imádkozott, verejtéke, mint megannyi vércsepp hullott a földre. The Garden of Gethsemane was a place of great agony for Jesus. Jézus számára hatalmas gyötrelmet jelentett a Getsemáné kert. So much so that Dr. Luke describes how that Jesus was in such agony that vessels had burst and he's bleeding. Olyannyira, hogy Lukács, aki ugye orvos volt, így írja le Jézusnak az agonizálását a Getsemáné kertben, hogy annyira nagy volt benne a gyötrelem, hogy bizonyos vérerek el is pattantak a fejében. He has És vért cried iszadt. out, if there is any other way, God, please take this from me. Kiáltott ugye Jézus, hogy Uram, ha bármi más módja van ennek, akkor nagyon kérlek, hogy távozzék el tőlem ez a pohár. Please do not think that for a second Jesus just said that with some kind of a, holy, soft, sweet little voice. Kérlek, ne úgy képzeld el ezt, hogy Jézus olyan szenteskedően, olyan nagyon kis visszafogott, kedves hangon mondta, hogy Uram, hát esetleg, ha lehet. Oh, Father, if there's any other way. Atyám, ha volna mondjuk más mód is. No, he's in agony. Nem, ő itt gyötrelmek között mondja ezt. He's weeping, he's sweating blood. Miközben sír, és miközben vért izzad. If there's any other way, Atyám, please. ha bármi más módja van ennek, kérlek. Isaiah 700 years earlier would describe Jesus as a man of sorrows. Ézsaiás 700 évvel korábban a fájdalmak férfiaként írta le Jézust. Why? Why is Jesus a man of sorrows? Miért? Miért volt ő a Why is fájdalmak he in férfia? agony now? És miért gyötrődik itt a Getsemáné kertben? Is it the fear of the physical pain he will go through? Azért, mert fél attól, hogy milyen fizikai fájdalmakat kell majd kiállnia? I think partly, yeah. I mean, that would do it. Szerintem nyilván ez is része a dolognak. Is it the fact that all of his friends will abandon him? Vagy annak tényétől gyötrődik annyira, hogy minden barátja elhagyja őt? I don't think so. Szerintem nem. Why is Jesus in agony? Miért gyötrődik itt Jézus? It's because God is about to put upon him all of the sins of the world. Azért, mert Isten hamarosan az ő vállára helyezi a világ minden bűnét. You see, in our imaginations, we can try to picture what crucifixion would be like. Persze mi megpróbálhatjuk elképzelni a fejünkben, hogy milyen is lehet egy keresztre feszítés. And it's horrifying. És ez már önmagában is And it's ijesztő. enough to make us say, well, I'm so thankful for what Jesus would go through for me. És már ettől azt mondjuk, hogy én nagyon hálás vagyok azért, hogy Jézus hajlandó volt értem ezen keresztül menni. But it absolutely fails to take into account why Jesus was really in agony. De ilyenkor egyáltalán nem gondolunk bele abba, hogy mi is volt Jézus gyötrődésének igazi oka. It was not because he had to be crucified. Nem az volt az oka, hogy neki
hogy ő tudta, hogy a kereszten hal meg. I want you to think about your life for just a És second. csak most egy pillanatra gondoljunk bele a saját életünkbe. We're usually always thinking about our lives. I'm giving you permission. Nem, mint Here hogyha you go. általában nem ezt tennénk, de most úgy konkrétan kérnélek is benneteket, hogy gondoljatok bele a saját életetekbe. Pick a number of how many times you think you would sin in a day. És most úgy választatok egy számot, hogy nagyjából hányszor szoktatok Don't vétkezni say egy it out nap. loud. It's your number. Ez sem okay? kell ilyen bekiabálósan, csak tudd a fejedben, hogy mondjuk legyen egy szám, hogy Some of mennyi. you are more spiritual than others. Some of you think you're more spiritual than others. Egyesek lelkibbek, mint mások, egyesek azt gondolják magukról, hogy Annyi. lelkibbek, mint mások. Multiply it by, 365 days. Tehát, ha megvan a szám a fejedben, egy napra lebontva, akkor ugye 365 nappal szorozd be, Multiply that by 70 years. Let's just pick a meg number. mondjuk 70 évvel még, ha már mondanom kell egy számot. Even if you told me I probably sin once a day, És még akkor is, ha azt mondod nekem, hogy valószínűleg naponta egyszer vétkezem, I'll say let's add a second one because you're lying. akkor erre azt mondanám, hogy azt azért még egyet tegyünk hozzá, mert szerintem ez így hazugság. But, that's 365 in a year. Tehát az is 365 egy évben. Times 70 now, I don't, you figure that out. Use your phones. No. Aztán még megszorzott 70 évvel, és ezt most már így a lot of sin. fejben ki sem tudom számolni, de a telefonotokban gyorsan számoljátok ki. Minden esetre rengeteg bűn ez, ugye? All the people of the world, És akkor gondoljunk bele, hogy minden ember bűne a in every világban, generation. minden generáció bűne. Think of the most vile people that have ever lived. Gondoljunk azokra az emberekre, akik a lehető legnagyobb gonoszságokat hajtották végre. All of their sins. Minden bűnüket, az ő Everything bűnüket is magára vette Isten. put on Jesus. Mindezeket Jézusra helyezte. That's the agony that he experienced. Na ez az a fajta gyötrelem, amit ő megtapasztalt. If there's any other way, let this cup pass from me. Ha van bármi más módja, Uram, akkor távozzék el tőlem ez a pohár. That's why Isaiah wrote this in Isaiah 53. Ezért írta Ézsaiás az Ézsaiás 53-ban a következőket. Surely, verse 4, he has borne our griefs and carried our sorrows. We esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. 4-es vers, pedig a mi betegségeinket viselte, és a mi fájdalmainkat hordozta. De mi azt gondoltuk, hogy Isten ostorozza, veri és kínozza. He was wounded for our transgression, bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Jól lehet, a mi bűneinkért kapott sebeket, a mi vétkeinkért törték össze. Őt érte a büntetés, hogy nekünk békességünk legyen, és az ő sebei árán gyógyultunk meg. All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Mindnyájan, mint juhok, eltévejedtünk, mindenki a maga útjára tért. De az Úr őrá vetette mindnyájunk vétkét. The agony of Gethsemane was because Jesus had foreknowledge to what was coming. Hát a Getsemáné kert gyötrelme azzal magyarázható, hogy Jézus előre tudta, hogy mi He következik. knew he would bear the brunt of sin. Tudta, hogy az emberek összes vétkét magára kell vennie. More than nails or a crown of thorns. És ez nagyobb gyötrelem, mint a szegek, és mint a tövis korona. Was the blow of our sins upon him. Ez nagyobb gyötrelem volt, hogy az ő vállára helyezte Isten az emberiség minden bűnét. And all of this happened between verses 1 and 2. És mindez egyébként a János The prayer, 18 the agony. első és második verse között zajlik időben. Tehát ez az agonizálás, az imádkozás. But it was also in the Garden of Gethsemane that our redemption was secured. És a mi üdvösségünket is egyszer s mindenkorra megszerezte nekünk a Getsemáné kertben Isten. It's the last time that Jesus will pray, if there's any other way, let this cup pass. Mert itt imádkozta utoljára Jézus azt, hogyha bármi más módja is van, akkor távozzék el tőlem ez a pohár. He will never say that again. Soha többé nem fogja ezt mondani. Because he finished that prayer by saying, not my will, but yours be done. Mert azzal zárta ezt az imádságot, hogy ne az én akaratom, hanem a tiéd legyen meg, atyám. The head of the serpent was crushed. Hát valóban szétszúzta a kígyó fejét. Redemption was secure. És ezzel a mi megváltásunkat meg eldöntötte There was végérvényesen. Nothing between Jesus and the cross. Nem volt már semmi, ami Jézus és az ő kereszt halála között állt volna. Let's pick up in verse 2. Akkor nézzük a második verstől. Judas, who betrayed him, also knew the place, for Jesus often met there with his disciples. Ezt a helyet Júdás is ismerte, aki őt elárulta, mivel Jézus gyakran gyűlt ott össze tanítványaival. You remember there was 2 Judases that were with Jesus. So Emlékeztek, hogy 2 Júdás is kísérte I Jézust? think the other guy, probably, people were like, wait, are you that? No, I'm not that Judas. I'm the other. Valószínűleg a másik mindig ezt szenvedte aztán az élete során, hogy te vagy az a Júdás, nem én a másik Júdás vagyok, So nem? John says that, and Judas, the one who betrayed him.
És ezért János is hozzáteszi, hogy Júdás is ismerte ezt a helyet, az a Júdás, aki őt elárulta. Verse 3, having received a detachment of troops and officers from the priests and Pharisees, he came with lanterns, torches and weapons. Júdás tehát odament az általa vezetett katonai csapattal, és a főpapoknak és a farizeusoknak fegyverekkel, fáklyákkal és lámpásokkal felfegyverzett szolgáival. The chief priests had their own kind of like private security. A főpapoknak megvoltak a saját biztonsági embereik, And those guards came with Judas. és ezek az emberek is jöttek Júdással. But he also came with a detachment of troops. Those are Roman soldiers. Ezen kívül egy katonai alakulat is kísérte őt, ők voltak a római katonák. And one Bible scholar made a very astute observation here. És az egyik biblia tudós egy igen bölcs megfigyelést tett ennek kapcsán. He said, Jews and Gentiles were united finally in one common cause. Azt mondja, hogy íme, itt a zsidók és a nem zsidók egy közös cél érdekében végre egyesültek. They united in their rejection of Jesus. Mi az, ami összefogta őket? Az, hogy elutasították Jézust. It is such an ignorant view that has existed throughout the history of the world that it was the Jews that arrested and killed Jesus. Pedig az emberiség történetében van egy tudatlanságon alapuló elképzelés, miszerint a zsidók voltak azok, és egyedül csak ők, akik elfogták és kivégezték Jézust. It's ridiculous. De ez nevetséges. There were Jews there and there were Gentiles there. Hiszen zsidók és nem zsidók egyaránt jelen voltak. And if you really want to get it right, És ha tényleg jól akarod and answering the megfogalmazni, question, who killed Jesus? a választ arra a kérdésre, hogy ki az, aki megölte Jézust, The best answer possibly is he gave his own life. akkor a lehető legjobb válasz erre az, hogy Jézus a saját életét feláldozta. But Judas came prepared. Judas is no fool. Júdás, ugye nem volt ostoba, azért alaposan felkészülve érkezett. You know, can I have some guards come with me? Jöhet velem néhány őr. Sure, here's a few guards. No, I Igen. need more than a few guards. Itt van néhány katona, hát egy kicsit többre volna szükségem. I've seen Jesus walk on water. Láttam, ahogy Jézus a vízen jár. Send a few more. Úgyhogy egy picit több katonát, ha küldenétek velem, az jó lenne. And they send him a detachment of troops. És így egy egész katonai alakulatot küldenek And vele. this is a specific amount of soldiers. És itt egy konkrét számú alakulatról van szó. It's anywhere, it depends on the need, it's anywhere between 200 and 1000 soldiers. Ez a típusú alakulat olyan volt, ahol az igénytől függően mondjuk 200 katonát is, vagy akár 1000-et is fel tudtak sorakoztatni. Can you imagine? I mean, let's just take the small number so we're not exaggerating. At least 200 Roman soldiers came to get Jesus. Ebbe azért most gondoljunk bele, és legyünk nagyvonalúak, hogy ne túlozzunk, a legkisebb számot vegyük, tehát minimum 200 katona jött Júdással, hogy elfogják Jézust. 200 Roman soldiers with weapons to arrest a carpenter. Tehát 200 római katona felfegyverkezve, hogy egy ácsot letartóztassanak, Who walks on water as well. aki mellesleg vízen is jár. You could hear the sound of the clanging of their weapons and of their armor. Biztosan lehetett hallani a fegyver csörgést, ahogy így érkeztek a páncéljukban. Just the sound of marching towards Jesus. És egyáltalán milyen hangja lehetett annak, ahogy ez a 200 katona vonul Jézus felé. They probably assumed that Jesus would be hiding. Szerintem ők azt feltételezték, hogy Jézus rejtőzködik. You know, and they're going to be searching all night, you know. És hogy egész éjszaka mindent tűvé kell tenniük érte. But I think it surprised them when Jesus comes out to meet them. És szerintem meglepődtek, amikor azt látják, hogy Jézus eléjük jön. He knows what they're going to do. Hiszen tudja Jézus, hogy mire So készülnek. he goes to them. Úgyhogy eléjük megy. Verse 4. 4-es. Jesus, therefore, knowing all things that would come upon, went forward and said to them, "Whom are you seeking?" Mivel Jézus tudta mindazt, ami rávárt, eléjük ment, és azt kérdezte tőlük, kit kerestek. They answered him, Jesus of Nazareth. Jesus said to them, I am he, and Judas, who betrayed him, also stood with them. Azok így válaszoltak, a názáreti Jézust. Ő így felelt, én vagyok. Árulója, Júdás is ott állt velük együtt. And when he had said to them, I am he, they drew back and fell to the ground. Amikor azt mondta nekik, hogy én vagyok, meghátráltak és a földre estek. John, again, wants us to see the sovereignty of God. János megint csak szeretné, ha látnánk Isten szuverenitását. That nothing is going to happen without Jesus being fully in control. Hogy nem fog semmi olyan történni, aminek ne lenne 100%-osan az Ura Jézus. So these troops show up.
Hát megjelennek ezek a katonai alakulatok. Jesus comes out to meet them. Jézus eléjük megy, And he starts the conversation. és ő kezd beszélgetni velük. Who are you looking for? Kit kerestek? Jesus of Nazareth. A názáreti Jézust. You found him. I am he. Megtaláltátok, én vagyok. And then we read that they all fell down, you know, the dominoes. Tuk, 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 És tuk, aztán tuk. azt látjuk, hogy dominóként mindenki a földre esett. Now, why does that happen? Miért? I have no idea. Fogalmam sincs. I can't give you a good reason. Nem I'm sorry, tudok, Bocs, nem but I tudok don't erre know. egy jó okot mondani, sajnálom, nem I tudom. love it. I think it's super cool, but I don't know why. Nagyon tetszik, szerintem ez nagyon happens. király, de nem tudom, hogy pontosan miért történt. Except to say it's a sign of who's in control. Maximum annyit tudok mondani, hogy ez is azt mutatja, hogy ki az, aki ebben a helyzetben is irányítja a dolgokat. Who are you seeking? Jesus, I'm sure with arrogance they said, Jesus of Nazareth. Kit kerestek? És biztos vagyok benne, hogy arrogánsan oda vetették neki, hogy a názáreti Jézust. I am he. Én vagyok. Boom. És erre mindenki a földre esett. Now, all throughout the Gospel of John, Mindvégig János evangéliumában John has been telling us about how Jesus would refer to himself. János elárulja nekünk, hogy Jézus hogyan hivatkozik önmagára. I am the good shepherd. Én vagyok a jó pásztor. I am the way, the truth, the life. Én vagyok az út, az igazság, az élet. I am the door. Én vagyok az ajtó. Okay. Jesus said those things because he was using a name that God used back in Exodus 3. És Jézus azért hivatkozott így magára, mert egy olyan elnevezést használt, amit a 2 Mózes 3-ban igen. is használ Isten. When Moses was going to Egypt, Amikor Mózes Egyiptomba tartott, who should I say sends me? kérdezi Istentől, hogy mit mondja, ki küldött. And God said to him, tell them I am that I am has sent you. És Isten azt mondta, hogy mondd meg neki, hogy a vagyok küldött. Vagyok, aki vagyok. It's a kind of a strange name. Egy picit fura ez az elnevezés. Who sent you? I am. Ki küldött? A vagyok. It's like a, who? Hogy kicsoda? I am. Vagyok. What? Nem And értem mi, but it speaks perfectly of who God is. de ez tökéletesen leírja, hogy kicsoda Isten. He's not I was Mert ő nem az, aki volt, or I will be. vagy aki majd egykoron lesz, I am. ő az, aki már most is van. When Én vagyok. when he met Moses, És amikor találkozott Mózessel, he said, I am the God of Abraham, Isaac and Jacob. azt mondta, hogy én vagyok Ábrahám, Izsák és Jákob Istene. Wait, God, you mean you were the God of Abraham, Isaac? Because they're dead. Várjál, Isten, nem azt akarod mondani, hogy te voltál Ábrahám, Izsák és Jákob Istene, mert hogy ők ugye már meghaltak. Nope. I am Nem. the God of Abraham, Isaac and Én Jacob. You see? vagyok Ábrahám, Izsák és Jákob Istene. And so Jesus uses the same name. Úgyhogy Jézus ugyanezt a nevet használja. Who are you seeking? Kit kerestek? Jesus of Nazareth. A názáreti Jézust. I am. Én vagyok. Ego emi, and boom, they all went down. Ego emi az eredetiben, és mindenki a földre rogyott. And then they got up, És aztán ugye Verse feltápászkodtak, 7. 7-es vers. and he asked them again, who are you seeking? And they said, Jesus of Nazareth. Ismét megkérdezte őket, kit kerestek, és azt válaszolták, a názáreti I Jézust. think the second time they were a little bit more humble in the way they said Jesus of Nazareth. Szerintem másodjára már egy kicsit nagyobb alázattal válaszoltak, hogy a názáreti Not Jézus. so brash and Talán bold. most már nem olyan nagy mellénnyel kérdezték ezt, és Now, annyira bátran. Vagy mondták ezt. Some Christians have used the events that we just read about to explain a phenomena that they call being slain in the spirit Na today. most bizonyos keresztények ezt az általunk leírt, felolvasott igerészt arra használják, hogy egy bizonyos jelenséget, amit ők gyakorolnak, alátámasztanak, ami lényegében arról szól, hogy azt mondják, hogy a lélek indítatására esnek a földre. And what that means is, as a sign of devotion to God, is that the Spirit just overwhelms you and you fall down. És ők azt mondják, hogy ez az Isten iránti odaszántságunknak egy jele, amikor a Szentlélek annyira eláraszt bennünket, hogy kénytelenek vagyunk földre rogyni. And I'm not wanting to disrespect anybody's kind of, thing. És nyilván senkinek a But gyakorlatával szemben nem szeretnék tiszteletlennek this is bizonyulni, de not a good
verse to use to explain that process. De Not ennek at all. a jelenségnek a leírására ez az igevers szerintem egyáltalán nem alkalmas. When Jesus knocked these guys down, Mert amikor Jézus szavára ezek az emberek a földre rogytak, it was a sign of who is in control. ez azt mutatta, Dominance. hogy ki az ura a helyzetnek, ki a domináns fél, Sovereignty. és a szuverén It fél. was not a sign of the Holy Spirit just being upon a person's life. Ez nem annak a jele volt, hogy a Szentlélek And so, kiáradt egy emberre. and so that very practice that takes root from these, that this is an unbiblical usage of that idea. It shouldn't be from this passage. Tehát ez a bizonyos gyakorlat, amire korábban utaltam, nem gondolom, hogy alátámasztható ezzel a mai igerészünkkel. Tehát nem biblikus az, hogyha ezt az igeverset használják annak I would have alátámasztására. loved to have seen this happen. I hope there's like a DVD or something. Egyébként annyira bárcsak ott lehettem volna saját szemeimmel, hogy ezt lássam. Remélem majd a mennyben lesz erről egy DVD-je Istennek. All these guys on the ground, and then they're all getting up. I mean, everybody's pride was just wounded. Mert képzeljük csak el, hogy mindenki próbálja összekaparni magát a földről, azért a büszkeségük elég nagy csorbát szenvedett. By one guy Egy embernek who didn't köszönhetően, touch them. aki egyébként hozzájuk sem ért. He just said, I am. Csak annyit mondott, hogy én vagyok. So who are you seeking again? Jesus of Nazareth. Szóval kit is kerestek? A názáreti Jézust? And then verse 8, És aztán jön a 8-as he vers. answered, I have told you that I am. I wonder if right then they're like, therefore, if you seek me, let these go. Mondtam nektek, hogy én vagyok. Én nem tudom, hogy lehet, hogy ebben a pillanatban megint gondolták, hogy na jó, akkor eshetünk vissza a földre. De azt mondta, hogy mondtam nektek, hogy én vagyok, szólt Jézus, azért, ha engem kerestek, ezeket bocsássátok el. 9 verse 9. That the saying might be fulfilled which he spoke of those whom you gave me, I have lost none. Hogy beteljesedjen szava, amelyet mondott, azok közül, akiket nekem adtál, senkit sem vesztettem el. Jesus knows what's coming. Jézus tudja, hogy mi következik. And so, I mean, he's about to be arrested and he's still thinking about his disciples. Látjátok, mindjárt letartóztatják, és mégis a tanítványaival van elfoglalva. He's making sure that nothing happens to them. És próbálja biztosítani azt, hogy nekik nem esik bántódásuk. Because by all indications, they were to be arrested with Jesus. Mert hogy nagyon úgy tűnt, hogy a tanítványokat ugyanúgy le akarták tartóztatni, mint Jézust. But that's not what the Bible tells us was going to happen. De aztán a Bibliából azt látjuk, hogy nem ez történik. And so Jesus knocks these guys down. Úgyhogy Jézus ugye szól, és a szavára mindenki a földre rogy. And then when they ask, we're looking for Jesus, he says, it's me, leave these guys alone. És aztán, amikor mondják, hogy mi a názáreti Jézust keressük, akkor mondja Jézus, hogy én volnék, és a többieket hagyjátok békén. Nobody arrested Jesus. Ugye senki nem tartóztatta le Jézust. I think it's fair to say Jesus arrested them. Nem, Jézus ragadta meg őket, talán azt kéne inkább mondanunk, hogy nem ők ragadták meg Jézust Igen. és hurcolták el, hanem Jézus ragadta meg őket. The very one who spoke existence into being. Az a valaki, aki szólt, és minden lett. You know, the one who spoke life to the dead. És az, aki szólt, és újra életre kelt a halott. There's so much power in his word. Olyan nagy erő van az ő szavában. Verse 7. 7-es Or vers. let's read verse 10 now, bocsánat. Pontosabban 10-es vers. Simon Peter, having a sword, drew it, struck the high priest's servant on his, cut off his right ear, and the servant's name was Malchus. Simon Péter pedig, akinél kard volt, kirántotta, a főpap szolgájára sújtott, és levágta a jobb fülét. A szolga neve pedig Málkus volt. Jesus had told the disciples earlier, don't bring a sword. Jézus korábban meghagyta a tanítványoknak, hogy ne hozzanak kardot. Well, what do you really mean, Jesus? Mert Jézus, mit akarsz ezzel mondani, hogy a sorok között? Don't bring a sword. Hát azt, hogy ne hozz kardot. But what kind of sword are you talking about? De pontosan milyen típusú kardra gondolsz? Don't bring a sword. Ne hozz kardot. No swords. Egyáltalán ne hozz kardot. Nothing sword-like. No swords. Semmit, ami egy picit is kardszerű, azt ne hozd. And Peter brings a sword. És erre Péter hoz egy kardot. Okay. Why? Miért? Is it because he doesn't trust Jesus? Mert nem bízik I Jézusban? think Peter trusts Jesus immensely. Nem, szerintem nagyon bízott Péter Jézusban. But he doesn't see any harm in coming prepared. Csak úgy gondolja, hogy abból mi baj származhat, ha felkészülten érkezik egy helyzetbe. There are some people who just don't trust Jesus. Vannak olyan Today. emberek, akik, ugye ma is vannak olyan emberek, akik egyszerűen nem is bíznak They're, Jézusban. they're, they're, in, they're,
They're too afraid to trust God, so they're going to do things on their own. Túlságosan félnek Istenben bízni, ezért inkább mennek a saját fejük után. I think there's another group of people, though. Aztán van szerintem az embereknek egy másik csoportja is. And maybe a lot of us fall into this category. És megkockáztatnám, hogy sokan közülünk is ebbe a kategóriába We do esünk. trust Jesus. Mert hogy bízunk Jézusban, We believe in him. hiszünk benne. But we just don't see any harm in coming prepared. De úgy gondoljuk, hogy hát birosz származhat abból, hogyha felkészülten érkezünk. Lord, I trust you with my life. Uram, én bízom abban, hogy kezedben van az életem. But I don't see any harm in doing what I need to do to take care of myself, too. De hát mi baj származhat abból, hogy azért én mégis csak megteszem a magam részét, és azért gondoskodom magamról a legjobb tudásom szerint. I trust you, though. De attól még bízom benned. But I don't see harm in being prepared. De hát mi bántódásom eshetne abból, hogy felkészülten érkezem egy helyzetbe. And this describes a lot of Christians. Sok keresztényre igaz ez. Maybe it describes you. Lehet, hogy rád is. Peter heard Jesus say no swords. Péter hallotta ezt Jézustól, hogy ne hozzanak kardot, But there's no reason to not be prepared. de úgy gondolta, hogy nincs oka arra, hogy ne készüljön fel egy adott I probably won't helyzetre. have to use it. Valószínűleg nem kell majd használnom, But it can't hurt. de hát azért nem árt, ha nálam van az a kard. And the result was devastating. És hát katasztrofális lett az eredmény, Almost beyond repair. szinte helyrehozhatatlan, And that's what a life lived that way does. és hát így fest az az élet, amit így élünk. Oh, I trust you, God. I trust you. Istenem, én bízom benned, I én bízom. believe in you. My Hiszek life is benned. yours. Tiéd az életem. I just don't see any harm in doing what I need to do. De hát mi baj lehet abból, hogy közben azért én megteszem, amit meg kell tenni? I heard you say go, and I'll go, but I'm going to do what I need to do to go the way that best helps me. Igen, hallottam, amikor azt mondtad, hogy menjek, úgyhogy megyek, de azért úgy gondoskodom arról, hogy az a kényelmem úgy megmaradjon, hogy azért úgy menjek, hogy közben azért nekem jó legyen. But I trust you. De attól még bízom I just don't benned. see any harm. Csak hát mi rossz származhat abból, hogyha egy kicsit előkészülök? But here's the thing. When you come prepared with a sword, you will use a sword. Csak a baj az, hogy amikor karddal felvértezve érkezel, akkor használni is fogod a kardot. I want you to imagine the scene here. Peter sees Jesus' life in imminent danger. Képzeljük el ezt a helyzetet. Péter látja, hogy ezek a katonák ugye fenyegetést jelentenek Jézus életére. I don't really understand why, because Jesus has knocked the guys down. Mondjuk nem pontosan értem, hogy miért, amikor Jézus szavára épp most rogyott mindenki a földre. But he pulls out his sword, Mégis kardot ránt, cuts off a guy's ear, és egy embernek a fülét levágja. which I don't even get how that happens. Most ezt se értem, hogy ez most hogy. Malchus, probably, first response grabs his ear, or where there was an ear. Valószínűleg Málkusnak ugye ez a zsigeri reakció, hogy oda kap a fejéhez, ahol a füle volt. His head is probably spinning, Szerintem lüktet és szédül, lüktet He's a on the feje, ground, és már a földön van, It's bleeding everywhere. és mindenütt vér. Get that picture in your head, okay? Most and akkor then, ezzel a képpel bocsátalak kutatokra with vasárnap. the good ear, De van ugye még egy épp füle is, he hears one sound. és egy dolgot hall. Between 200 and 1,000 soldiers going like this, shing with their swords. Ugye nem tudjuk pontosan hány katona, lehetett 200 vagy akár 1000 is, egy emberként ránt kardot, ezt hallotta. What began as an arrest az, is ami- about to turn into murder. Letartóztatásként indult, hamarosan, most ott tartunk, hogy mindjárt vérengzésbe fullad. It got really messy really quick Tehát nagyon gyorsan, nagyon bedurvult a helyzet. because Peter trusted Jesus but saw no harm in doing what he thought was best. Miért? Mert Péter ugyan bízott Jézusban, de úgy gondolta, hogy mi baj származhat abból, hogy ő azért megteszi azt, amiről ő azt gondolja, hogy ez lenne a legjobb ebben a helyzetben. Jesus quickly gets down, heals Malchus. Jézus gyorsan lehajol, meggyógyítja Málkust, And, the swords go away és el is teszik a katonák a kardjukat. because there's no proof of a crime. Mert hogy a bűntényt nem lehet bizonyítani már. We're taking that guy with us. Why? Elvisszük ezt a fickót. De miért He is? cut off that guy's ear. Hát már levágta ennek az embernek a fülét. He got 2 ears. De én 2 fület látok a fején. Maybe there's another ear on the ground. Lehet, hogy volt That egy would have harmadik is ott a földön, nem tudom.
That's beautiful, I Nem think. tudom, It's like, gyönyörű ez a here, kép így Malchus, előttünk. you got 3 now, you know? I mean, I don't Tessék, know. Márkus, így emlékbe a harmadik füledet így vidd magaddal. Imádom. Okay. I don't know, but there's no crime. Nem tudom, de ugye a bűntény így most már nem történt kvázi meg, And I want you to think about bizonyíthatóan. this. Think about this. Úgyhogy ebben most gondoljunk bele. Jesus had compassion on Malchus. Jézusnak megesett a szíve Málkuson. Malchus was there to arrest Jesus. Pedig Málkus azért volt ott, hogy elfogja Jézust. This is hard, but it's hard for us to get, but we need to get it. És ezt nehéz megértenünk, de fontos, hogy megértsük. Jesus doesn't see people as the enemy. Mert Jézus nem az emberekben látja az ellenséget. When we see the Garden of Gethsemane, we think of bad guys, good guys. Amikor mi a Getsemáné kertre nézünk, akkor azt látjuk, hogy vannak a jó fiúk, meg a rossz fiúk. But there were no good guys, De nem voltak ott jó fiúk, only bad guys. csak rossz fiúk. You understand that Jesus didn't look at these soldiers and see them as the problem. Ugye látjátok, hogy amikor Jézus ezekre a katonákra nézett, akkor nem bennük látta a problémát. The problem was sin. A probléma a bűn. Sin had infected the world, És a bűn, ami megfertőzte a világot. and it was about to be dealt with. És most már nagyon közel állunk ahhoz a pillanathoz, amikor egyszer s mindenkorra elbánik a bűnnel. Malchus wasn't the problem, Nem Málkus volt a probléma, and the chief priests weren't the problem. meg nem a főpapok, Sin was, hanem a bűn. and he's there to deal with sin. És Jézus azért van ott, azon a napon is, hogy ezzel a bűnnel elbánjon. And we have to start understanding this. És olyan fontos, As hogy ezt Christians. elkezdjük keresztényként megérteni, People are not the enemy. hogy nem az emberek az ellenség. The devil is, Az ördög az, sin is, a bűn az, my flesh is, a testies természetem az, but people are not. de nem az emberek. When Joshua was about to attack Jericho, Amikor Józsué arra készült, hogy ostrom alá veszi Jerikót, and he met the captain of the hosts of God, you know. és Isten seregeinek fő parancsnokával találkozott, And Joshua said, "Whose side are you on?" Józsué megkérdezte tőle, hogy kinek az oldalán állsz. I think the answer is easy. Szerintem erre könnyű a válasz. He's on Israel's side. Hát nyilván Izrael oldalán áll, nem? Jericho, bad guys, Israel, good guys. Hiszen ott Jerikóban ott vannak a rossz fiúk, itt vannak az izraeliek, ők a jó fiúk. But what does the captain say? És mégis ez a főparancsnok mit válaszolt? Neither. Azt mondta, hogy egyik oldalon sem állok. I'm on neither side. Egyik oldalon sem állok. Now, God was going to destroy Jericho, Az egy dolog, hogy Isten aztán elpusztítja Jerikót, but he did not hate those people. de nem gyűlölte ezeket az Do you embereket. understand? He does Értitek? not see anyone as his enemy. Senkire nem úgy tekint, mint személyes ellenségére. God has no real enemy. Istennek nincs igazi Nobody ellensége. can stand against him. Egyébként sem húzhatna senki vele What újat. about the devil? De akkor mi van az ördöggel? He's a tool. Ő egy eszköz. Don't ever forget that. Meg ne feledkezz erről He's a soha, tool. hogy ő egy eszköz. He's small. És In God's hands. pici Isten kezében. Malchus was not the enemy. Málkus sem az ellenség. Let's be honest. If anybody was a problem in the Garden of Gethsemane, if anybody was a criminal, it's Peter. Őszintén szólva, ha bárkire rá lehet húzni azt, hogy problémát okozott a Getsemáné kertben, illetve hogy bűnöző volt, hát akkor Péter ebben a helyzetben az, aki. Jesus has compassion. És Jézus itt együttérző. Verse 11, Jesus says to Peter, "Put your sword in the sheath. Shall I not drink the cup which my Father has given me?" 11-es, Jézus ekkor azt mondta Péternek, tedd hüvelyébe a kardodat, talán ne ígyam ki azt a poharat, amelyet az Atya adott nekem. It's interesting that Jesus doesn't say, "Peter, why did you bring a sword? I told you not to bring a sword." Érdekes, hogy Jézus nem azt mondja, hogy Péter, miért hoztál kardot? Mondtam, hogy ne hozz kardot. He doesn't even talk about it. Ez szóba se hozza, But he does say this, "Peter, are you going to try to stop the will of my Father?" hanem lényegében azt mondja, hogy Péter, most megpróbálod megakadályozni, hogy megvalósuljon az én atyám akarata. Because that's what you're trying to do right now. Mert ezzel most ezt próbálod tenni. Do you understand that when we can say, "I trust you, God," Értitek, hogy mikor mondjuk azt, hogy bízom benned, Istenem, but it can't do any harm to be prepared. de azt gondoljuk, hogy mi baj származhat abból, ha közben azért felkészülök, We are attempting to thwart God's will. akkor ezzel valahol Isten akaratának a megvalósulását próbáljuk meggátolni. And we are called to live by faith. Faith in God. Arra vagyunk elhívva, hogy hitben éljünk, és hogy Istenbe vessük a hitünket. Faith in a God who foreknows the events of your life. Egy olyan Istennel, aki látja előre az életed eseményeit. Nothing surprises him.
Számára semmi nem meglepetés. He knows. Ő mindent tud. Let's be honest. Őszintén. We know very little about what's going to happen every day. Mi nagyon keveset tudunk arról, hogy egy adott nap mi fog velünk történni. You know, we start off the day thinking we know. Persze úgy indítjuk reggel a napot, hogy azt gondoljuk, tudjuk. Sunday's easy for me. A vasárnap az I know könnyű, what's happening. tudom, mi történik. I'm coming to church. Jövök gyülekezetbe. But by the end of the day, I had no idea that what was going to happen happened. De aztán a nap végére kénytelen vagyok bevallani, hogy fogalmam sem volt, hogy milyen dolgok fognak velem That's történni true az of all adott of our nap. lives every day. És az mindannyiunk életére és minden napra igaz. So what are we supposed to do? Úgyhogy akkor mihez kezdjünk? We have to have faith in God. Muszáj hinnünk Istenben. A God who knows all things. Egy olyan Istenben, akinek mindenről van tudomása. Who probably won't explain all things to you. Aki valószínűleg nem fog minden dolgot elmagyarázni But he neked, knows all things. de attól még mindent tud. Faith is holding on to him with both hands. És a hit ebből áll, hogy mindkét kezünkkel belekapaszkodunk. It is not faith to hold on, but come prepared. Nem az a hit, hogy félkézzel kapaszkodunk belé, a másik kezünkben meg ott a kard, mert azért mégiscsak felkészülten kell érkeznünk. Faith is holding on to the promises of God fully. A hit az, hogy teljes mértékben belekapaszkodunk Isten ígéreteibe. It means knowing that I deserve to be lost forever, but am not because of Jesus. És ez azt jelenti, hogy felismerem, hogy azt érdemelném, hogy az örök kárhozatra jussak, de Jézusnak köszönhetően nem így lesz. The implications of God's sovereignty have everyday impact. És Isten szuverenitása az minden napunkra kihat. God knows what he's doing with our lives. Mert hogy Isten tudja, hogy mit csinál az életünkkel. Let's face it, we don't. Ugye, őszintén szóval mi nem. And we can either spend our days working hard to make it work the way we want it to, or Úgyhogy we can trust God. csinálhatjuk azt, hogy verítékezve minden időnket azzal töltjük, hogy biztosítsuk azt, hogy úgy történnek a dolgok, ahogy mi akarjuk, vagy pedig bízhatunk Istenben. Who holds our lives? Ki az, aki kezében tartja az életünket? It's God. Isten. And we need to trust him completely. Ezért teljes mértékben bíznunk kell And benne. that's the challenge, I think, for you and I. Szerintem ebben ez a kihívás számunkra. To drop the weights that we're holding on to in a hopes that this is going to help God's will. Hogy elengedjük ezeket a súlyokat, amelyeket tartogatunk, remélve azt, hogy ez majd segíteni fogja Isten akaratának megvalósulását. We need to learn to say in all things, blessed be the name of the Lord. És meg kell tanulnunk minden körülmények között azt mondani, hogy áldott legyen That's az the Úr song that neve. we sing. He gives and he takes away. Ugye szoktuk ezt énekelni, és azt is a dalban, hogy te adsz és elveszel, But blessed be your name. de áldott legyen az Úr neve. Because you are in control, you do things I don't understand or even appreciate, but I trust you. Mert hogy te kezedben tartasz mindent, olyan dolgokat is teszel, amiket nem feltétlenül tudok mindig nagyra értékelni, vagy értelmezni, de te mindent a kezedben tartasz. God is in control. Isten az, aki az irányítást a kezében He was in tartja. control on the worst day of his life. A saját életének legrosszabb napján is ő irányított mindent, He'll be in control of the worst day of your life. és az te életed legszörnyűbb napján is ő a kezében tart mindent. So trust him. Úgyhogy bízz benne. Trust him. You have a choice. Bízz Trust him. benne. Dönthetsz, és dönts úgy, hogy bízol benne. Let's pray. Imádkozzunk. Lord, I thank you that you are in control of all things. Uram, köszönöm, hogy mindent a kezedben tartasz. When it feels, Lord, like everything is falling apart, Amikor úgy érezzük, hogy szétesik minden, you are still on the throne. te ott ülsz a trónodon, And my life, Lord, is secure in your arms. és az én életem biztonságban van a te kezedben. But Lord, I have this tendency, and I know many of us do, to kind of feel like I need to do my part. Uram, én hajlamos vagyok azt gondolni, és tudom, hogy sokan vagyunk így ezzel, hogy nekem a saját részemet meg kell tennem minden áron. Help each of us, Lord, to trust you a bit more with our lives. Kérlek, segíts mindannyiunknak, hogy egy picit jobban rád merjük bízni az életünket. In the good and in the bad. A jóban és a rosszban is. I thank you that you are sovereign És köszönöm, hogy te szuverén Isten vagy, and that you love us. és hogy szeretsz bennünket. You're compassionate. És te egy együttérző Isten vagy. Bless and help your people, I pray. Kérlek, áld meg a te néped, és légy a segítségünkre.
In Jesus' name, Jézus nevében. amen. Amen. God bless you. Isten áldjon benneteket. Listen, if you need prayer before you leave, És még mielőtt elindultok haza, ha imára van szükséged, please come and let us pray for kérlek you. gyere, hadd imádkozzunk érted. Our tithe boxes are on the Az side. adománydobozunk a Please give as kijáratnál. God leads you to. Adjatok, ahogy Isten arra indít benneteket. God bless you. Isten Isten áldjon áldjon. benneteket. Kétszer köszönöm szépen. It's a great passage too. It's wonderful. It's easy. It flows. Super easy.